Még réges-régen volt egy rejtélyes ember, aki sorra ölte meg a tengeri malacokat. Csak bement, majd így nem tudott hova, de folytatott. És itt tartunk most. Nem tudunk ennél többet. George! Szia! Végre találkoztunk. De hát Fred, mi mindig is együtt éltünk. Mondjuk az igaz, de nem baj. Láttad már a híradót? Most pedig jöjjenek a legfrissebb hírek. Állítólag visszatért a hírhedt tengeri malacgyilkos. Valakinek az otthonában már megölt egy malacot. Úgyhogy minden malac gazdát szólítunk, hogy vigyázzon a kis állatára. Ez őrület! Én kezdek picit félni. Mi van, ha értünk is eljön? Nem tudom. És hogy ezután mi történt, arra senki se számított. Mi történt velünk? Semmire sem emlékszem. Amit láttam, az az volt, hogy megtámadtak minket. Mielőtt még elájultatok volna, Fred megmentett téged, George, meg persze magát is. A szuper erejével hátra lökte a malacgyilkost, és így börtönbe tudták őt zárni. Így köszönetet mond a városunk Frednek, meg persze George-nak is, hogy megmentette városunkat. Én meg neked mondok köszönetet, hogy végighallgattad ezt a filmet.